Varga Szabolcs vagyok, meghatározó része az életemnek a Fertő-tó. Már óvodás koromban is órákon át képes voltam nézni a tó víztükrét, figyelni a madarakat, a nád suhogását, és érezni azt a különleges atmoszférát, amelyet ez a táj sugároz. A Fertő számomra nem csupán egy tó, sokkal inkább otthon, tanítómester és inspiráció, amely az évek során végig kísérte az utamat, és amely ma is a mindennapjaim középpontjában áll. Munkahelyem a Vénád Nádipari Kft., ahol termelési vezetőként dolgozom. Ez a pozíció számomra nem csak felelősséget jelent, nap mint nap azon dolgozom, hogy a nádgazdálkodás, a nád aratásának és feldolgozásának folyamatai a lehető legnagyobb szakmai alapossággal, ugyanakkor a természet tiszteletével valósuljanak meg. Hiszem, hogy a nád nem csak egy egyszerű építőanyag, hanem a Fertőtáj identitásának egyik legfontosabb hordozója. A nád a tó élővilágának része, ugyanakkor kulturális és gazdasági értéket is képvisel. A nádtető, amelyet évszázadok óta alkalmaznak. Ezen a vidéken egyszerre funkcionális és esztétikus építészeti elem, amely tökéletes harmóniában áll a tájjal. A munkám során arra törekszem, hogy ez az ősi tudás és hagyomány tovább éljen, és újra méltó helyére kerüljön a Fertő-tó partján és azon túl is. A VNAD Nádipari Kft-ben végzett munkám a nádtetőkészítés is. Az elmúlt évek során számos olyan projektben vettem részt, amelyben a minőségi, hagyományos technikákat ötvöztük a modern igényekkel. Meggyőződésem, hogy a nádtető nem csupán múltidézőelem, hanem a jövő fenntartható építészetének is része lehet. Egy nádtető ugyanis természetes, hosszú élettartamú, és olyan hőszigetelő tulajdonságokkal bír, amelyre kevés más anyag képes. Amikor egy házra nádtető kerül, nem csak egy épület készül el, hanem egy darabka természet is visszanyeri méltó helyét a mindennapokban. Szakmai közösségekhez is tartozom, hiszem, hogy a tudás és a tapasztalat megosztása mindenki javát szolgálja. Tagja vagyok a Magyar Hidrológiai Társaságnak, ahol olyan szakemberekkel dolgozhatok együtt, akik hozzám hasonlóan elkötelezettek a vízhez, és a természetes vízi élőhelyek védelméhez kapcsolódó kérdésekben. Ez a tagság lehetőséget ad arra, hogy szélesebb körben is betekintést nyerjek a hidrológia tudományába, és az ott szerzett ismereteket a Fertő-tóval kapcsolatos munkámban is hasznosíthassam. Emellett elnökségi tagja vagyok a Fertő-tó Barátai Egyesületnek, amelynek célja, hogy megőrizze és megerősítse a tó körüli közösségek identitását, valamint hogy fellépjen minden olyan fejlesztéssel szemben, amely nem illeszkedik tájhoz és hagyományaihoz. Egyesületi munkám során rendszeresen szervezünk eseményeket, szakmai fórumokat, társadalmi egyeztetéseket, ahol a helyi lakosság, a döntéshozók és a szakértők közösen gondolkodhatnak a tó jövőjéről. Számomra rendkívül fontos, hogy a Fertőtáj ne váljon pusztán gazdasági érdekek játszóterévé, hanem megőrizze azt a különleges atmoszférát, amely oly sok ember életében jelentett már örömet, pihenést és inspirációt. Munkám és közösségi tevékenységem közös nevezője a fenntarthatóság. Úgy gondolom, hogy a fejlődés és a természetvédelem nem egymást kizáró, hanem egymást kiegészítő fogalmak. A Fertő-tó térségében minden egyes döntésnek, legyen szó akár egy turisztikai beruházásról, akár egy egyszerű építkezésről, figyelemmel kell lennie a táj hagyományaira, ökológiai értékeire és kulturális identitására. Ha ezt szem előtt tartjuk, akkor valódi, hosszú távon is fenntartható fejlődés valósulhat meg. Számomra a Fertő-tó nem csak egy munkahelyi kihívás vagy kutatási terület, hanem egy olyan személyes ügy, amelyhez életem minden szála kötődik. Hiszek abban, hogy a hagyományos tudás, a természeti értékek tisztelete és a közösségi összefogás képes arra, hogy újra olyan jövőt teremtsen a tónak, amely méltó a múltjához, és amelyet büszkén adhatunk át a következő generációknak.